Maya Lönde, hónővér, 19. fejezet. Futva tettem meg az utat Henrik nyomdájáig, és lélekszakadva érkeztem meg. Az ajtó nyitva állt, a jelek szerint tehát dolgozott, pedig december 23-a volt. És valóban. Ott állt odabent az egyik gép fölé görnyedve, kezében egy nagy kötek fehér papírral. Szomorúnak tűnt, mintha valami nehézkesség lett volna a mozdulataiban. Szemlátomást nem vette észre, hogy bementem, csak akkor látott meg, amikor elhallgatott a gép. Ekkor felragyogott az arca. Noel, mondta, és ledobta a kezében lévő papírokat. Hát eljöttél? Köszönöm, köszönöm. Tett felém egy lépést, és kezet nyújtott. Beszélni akartam veled, de nem tudtam, hol laksz. Nagyon sajnálom, nem állt szendékomban, hogy megijesszenek. Csak kissé dübegurultam, amikor megtaláltalak odabent. A ház omladozik. A padló annyira el van korhadva, hogy könnyen beszakadhat az ember alatt, de főként elszomorodtam. Valahányszor a húgomra gondolok, elönt a szomorúság. Én is tettem Henrik felé egy lépést, majd megfogtam a kinyújtott kezét. Mesélne róla? Kérdeztem. Hedvigről? Persze, Noel. Mesélek. Ezúttal is a sarokban lévő asztalhoz ültünk le, és megint szörpál kínált. De ezen a napon nem ittam olyan gyorsan. Igyekeztem csöndben maradni, amennyire csak tudtam, mert azt akartam hallani, amit mesél. A legapróbb szavakra is oda akartam figyelni. Ma 50 éve történt. Kezdett bele. Napra pontosan. Hedviggel együtt vettük meg a karácsonyfát. Egy szánkon húztuk haza a gajvilláig. Úgy terveztük, hogy este 4-en fogjuk feldíszíteni. Már csak ez volt hátra. Amúgy már minden egyes helyiségbe kikerültek a karácsonyi díszek, el sem tudott képzelni, mennyire csodálatos volt. De igen, feleltem, azt hiszem, el tudom. Rám pillantott némileg kérdő tekintettel, de aztán feleszmélt és folytatta a mesélést. Aztán mi, gyerekek, azzal foglalkozhattunk, amivel akartunk. Anyámék az utolsó vásárlásokat intézték. Az időtájt gyakran mentünk ki korcsolyázni a fjordra. Sok gyerek összegyűlt. Az volt a legbátrabb, aki a legmesszebbre mert kimenni a jégem. Henrik szünetet tartott. Már nem rám nézett, hanem szinte magába révett. A piros kabátja volt rajta, magyarázta. És jól tudott korcsolyázni. Nagyon jól. Úgy pörgött, mint egy búgó csiga. Én is pont erre gondoltam, szólaltam meg. Ezt hogy érted? Á, semmi, legyintettem. Henrik hosszan nézett rám, aztán lassan folytatta. Nem hiszem, hogy valóban ki akart menni messzire. Ő nem az a vagánykodós fajta volt. Bizonyára csak megfeledkezett magáról, mivel annyira szeretett korcsolyázni. Visszafojtottam a lélegzetemet. Én nem ráfigyeltem, mondta, és a hangja elvékonyodott. Egy osztálytársammal beszélgettem. És hirtelen észrevettem, milyen messzire jutott. Ködúszott a víz felett, és szinte már alig láttam őt. Emlékszem, hogy utána kiáltottam. De ő nem felelt. Talán a korcsolya olyan hangosan karcolta a jeget, hogy nem hallott meg. Még egyszer kiáltottam a nevét, de ő csak ment tovább. Aztán Henrik a szörpös pohárra merett, de nem ivott belőle. Egy nagy könycsepp csordult le az arcán. Aztán egy sikolt hallottam. Hedvigét. Rövid, magas sikoltás volt. Beleesett egy repedésbe. Belezuhant egy légbe. És nem tudott úszni. Hegyeztem meg. Henrik szúros tekintettel nézett rám. Ezt meg honnan tudod? Nem tudom, siettem válaszolni, csak találgattam. Szaladni kezdtem felé. A távolban láttam a kezét, ahogy kapálózik a vízben. De egy hang sem jött ki a torkám. Tudod, aki fuldoklik, nem bír megszólalni. Csak a két karját láttam, és olyan gyorsan siklottam felé, ahogy csak a lábam bírta. És aztán kérdeztem, és alig kaptam levegőt. Nem sokára már a karjait sem láttam. Teljesen becsúszott a jég alá.
Sokáig kerestük, de mire megtaláltuk, már késő volt. Harry hirtelen felállt. Mintha valami nyugtalanság fogná el a testét, nem bírt tovább egy helyben ülni. Kisietett a hátsó helyiségbe. Hallottam, hogy kihúzza a komód egyik fiókját, és elővesz valamit. Aztán visszajött hozzám, és volt nála valami. A korcsolyája, mondta. Amikor végre kihúztuk a vízből, a korcsolyája még mindig a lábán volt. Nem bírtam megválni tőle. Hedwig korcsolyája. Ez volt a lábán akkor, amikor először jártam itt. Harry csak tartotta a kezében, nézegette, mintha nem tudná, mit kezdjen vele. Aztán letette közénk az asztalra. Felemeltem, és óvatosan végighúztam az ujjamat az éle, hideg fémjén. Arra sem vitt rá a lélek, hogy megváljak a háztól, folytatta Harry. Pedig az is csak omladozik. És miért nem költözik bele? Tudakoltam. Megköszörülte a torkát, és leült. Mert úgy érzem, hogy Hedwig még mindig ott van, felelte. Hogy ott járkál a szobákban, és nem tudja, mire vélje a halált. Mintha nem akarna meghalni. És szerintem így is van. Ha valaki, akkor a húgom imádta az életet. Igen, helyeseltem. Észrevettem, hogy a szívem valamivel szaporában ver, mert ha valaki, akkor Hedwig, aztán tényleg imádta az életet. Tudod, néha még látni is vélem, magyarázta Harry. Mintha az ő árnyékát látnám egy utcasarkon, a vörös haját látom megvillanni. Megköszörülte a torkát, és ismét felém fordult. Most biztos azt gondolod, hogy ez hülyeség, mondta. Mintha hinnék a kísértetekben. Nem, ellenkeztem. Egyáltalán nem gondolom, hogy hülyeség. Harry mosolygott, mintha valami fény költözött volna a tekintetébe, és rájöttem, kire hasonlít. Mert noha férfi volt, és 50 évvel idősebb, pontosan olyan volt a szemem, mint Hedwigé. Köszönöm, Noel, mondta. Rendes gyerek vagy. Remélem, a barátaid megbecsülnek. Nem tudom, feleltem. Nem mindig vagyok az elképzelhető legjobb barát. Igazából egyáltalán nem is voltam valami rendes. Rám nézett, mintha átlátott volna rajtam, de jó értelemben, mintha sokkal több mindent megértett volna, mint amennyit mondott. Ha tettél valamit, amit megbántál, rendbe hozhatod, közölte. A jó barátok megbocsátanak. Bólintottam, mert így igaz. Jóvá kellett tennem a dolgokat. És egyszeriben tudtam is, hogyan. Meg azt is, hogy ma kell megtennem. És közben gondoskodnom kell arról is, hogy Augustának legyen karácsonya. Mit gondol? Kölcsön kérhetném a korcsolyát. Csak ma estére. Harry a korcsolyára pillantott, és az ujját végighúzta a fehér bőrön. El akarod vinni? Hogy kiengeszteljem egy barátomat. Feleltem. Hosszan nézett rám. Nagy levegőt vett, mintha kérdezni akarna valamit, de aztán meggondolta magát. Végül azt mondta. Ugye nem véletlenül voltál a Guy villában? Nem csak szórakozni mentél. Megráztam a fejem. Nem, nem azért. Tudsz valamit Hedwigről? Bólintottam. Hirtelen odatolta elém a korcsolyát. Elviheted, de szeretném, ha egyszer mindent elmesélnél. Megígéred? Meg, válaszoltam. Ugyanis semmire sem vágytam jobban, mint hogy beszélhessek valakivel Hedwigről. De nem a korcsolya miatt jöttél, jegyezte meg Harry. Nem, értettem egyet. A nyomda miatt. Kérdő tekintettel nézett rám, éreztem, hogy elfog az izgalom. Segítségre volna szükségem, hogy elkészítsek egy karácsonyi képeslapot, mondtam, illetve nem is, hogy elkészítsek sok karácsonyi képeslapot.